Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Szeretettel köszöntöm a kedves testvéreket, akik megjelentek ma erre a kettős ünnepre. Egyrészt Szent Lászlót ünnepeljük, aki településünknek, Pörbölynek a védőszentje, és aki ennek a kápolnának is a védőszentje. Csak nagyon idősek emlékezhetnek arra, hogy volt Bátaszéken egy budavári László nevezetű káplán, aki, hát hogy megörökítse az ő nevét, Szent László szobrot hozott Bátaszékről ide, Pörbölyre. Ennek a Szent László szobornak az elmúlt évtizedek folyamán eléggé hányatott sorsa volt. A 70-es években az iskolába kapott helyet, és amikor megszűnt a pörbölyi iskola, eladták az iskolát, Szent Lászlót valahova kellett tenni. A mai polgármesteri hivatalnak két kis helységét egyétették, és egy bizonyos ideig ott volt Szent László, ahova összetudtunk jönni. Majd következett a következő állomás, a faluház. A faluházban volt néhány esztendőn keresztül Szent László szobra. Hát, valaki, Szalainé Piroska fejébe vette azt, hogy kellene Pörbölyön kápolnát építeni. Neki fogott, sokan köztük én sem hittem benne, hogy még megérem azt, hogy itt Pörbölyön kápolna lesz. A kezdet kezdetén, amikor a faluházba költöztünk, az akkori vezetés mutatott nekünk egy helyet, ahol kápolnát építhetnénk az iskola mellett. Igen ám állami engedélyre is szükség volt, és amikor a tanácselnök elment azzal a kéréssel a megyéhez, hogy adjanak engedélyt kápolna építésére. Hát jó, hogy nem küldték a bolondok házába, de ebben a világban úgy gondolod, hogy kápolnát kellene olyan faluba építeni, ahol hála Isten nincsen. Aztán ez elmaradt. Mind addig, amíg lehetőség nem adódott arra, hogy megépülhessen ez a kápolna. Piroska fejébe vette, kezdett gyűjteni, aztán elindult kolduló útjára, ha az ablakon kidobták, megfordult és bement az ajtón. Így aztán, hát mindezek a lapok is Zala-kerámiától kerültek ide, csak az volt a gond, hogy el kell hozni, ingyen adták. Sokan összefogtak, pörbölyek is, és ma itt ebben a kápolnában dicsőíthetjük Szent László királyt. A Szent László fejezte be azt a munkát, amit elkezdett Szent István. Szent István térített, Szent László pedig megerősítette azt a munkát, amit Szent István a térítőkkel végzett. Felépült a kápolna, hogy legyen egy második otthonunk, ahova el tudunk jönni, ahol ki tudjuk önteni szívünknek örömét, bánatát, és kérni tudjuk a mindenható Istent. Lengyelországba született, itt lett király, 1077-ben került trónra, és amikor
Nyitra mellett elhunyt 1995. június 29-én, akkor az által alapított nagyváradi egyházmegye székesegyházába helyezték örök nyugalomra. A szegények, az elesettek pártfogója volt, és védelmezte a kunok és egyéb betörőkkel szemben hazánkat. A másik, amiről most megemlékezünk, az aratás napjáról. A legszentebb imádságban, a mi atyánkban imádkozzuk, hogy mindennapi kenyerünket add meg nekünk. Elérkeztünk az idei esztendőbe is ahhoz, hogy az a munka, amit a vetők elindítottak, az szárba szökkent, és most már aratni lehessen, hogy belőle áldott kenyér kerüljön az asztalunkra. Ezért hálát adunk a mindenható Istennek, és kérjük tőle, hogy soha ne hiányozzék a kenyér asztalunkról, de nem csak a mi asztalunkról, hanem egész népünk asztaláról. Az elmúlt idők folyamán rengeteg tragédia az időjárásnak nyomán érte hazánknak különböző pontjait. Hálát adunk, hogy valamennyire mi elkerülhettük ezt, és ahogy jöttem, úgy szépen a vetések nem fekszenek, hogy könnyebben lehessen majd aratni. Hálát adunk és kérjük, hogy még hosszú esztendőkön keresztül, amikor mi már nem leszünk, akkor is legyenek, akik itt dicsőítik a mindenható Istent, és hálát adjanak a mindennapi kenyérért. Vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, bánjuk meg bűneinket. Gyónom mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, kérem azért a boldogságos, szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, titeket testvéreim, hogy imádkozzatok kérettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Thank you.
Könyörögjünk! Mindenható Istenünk, dicsőítve magasztaljuk szeretett fiat szívét, és megemlékezünk arról, hogy mennyi jó téteménnyel mutatta meg irántunk való szeretetét. Add, hogy ajándékaid mennyei forrásából szeretett fia szívéből elnyerjük, bőven áradó kegyelmedet, a mi Urunk Jézus Krisztus a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Olvasmány a bölcsesség könyvéből. A hívőnek az Úr megmutatja az igaz utat. Feltárja előtte Isten országát, és megtanítja a szentek tudományára. Megáldja munkáját, és gazdagon megjutalmazza fáradozását. Oltalmazza őt az ármánykodóktól, akik kifosztanák. Bőséget ad neki. Megvédi ellenségeitől, megoltalmazza üldözőitől. Kemény harcban neki juttatja a győzelmet, hogy belássa, mennyivel hatalmasabb a bölcsesség mindennél. A bölcsesség nem hagyja el az igazakat akkor sem, ha elárulják, hanem megszabadítja a gonoszoktól. Elkíséri a börtönbe, vele marad a bilincsekben is. Végül uralomra segíti és oltalmat nyújt neki, zsarnok elnyomóival szemben. Kimutatja azok álnokságát, akik őt gyalázzák, neki pedig örök hírnevet ad a mi Istenünk. Ez az Isten igéje. Szent László Mihály, köszöntünk téged! Szent László Mihály, köszöntünk téged! Uram, örül a király erődnek, segítségem újjon nagy vidába. Szent Lecke Szent Pál apostolnak a Galatákhoz írt leveléből. Testvéreim, a szabadságot Krisztus szerezte meg nekünk. Álljatok tehát szilárdan, és ne hagyjátok, hogy újra a szolgaság igájába hajtsanak titeket. Testvéreim, a meghívástok szabadságra szól, csak ne éljetek vissza a szabadsággal a test javára, hanem szeretettel szolgáljatok egymásnak. Mert az egész törvény ebben a mondatban teljesedik be, szeresd fel a barátodat, mint saját magadat. De ha egymást marjátok és rágjátok, vigyázzatok ne, hogy felfaljátok egymást. Kérlek tehát benneteket, hogy lélek szerint éljetek, és akkor nem teljesítitek a test kívánságait. A test ugyanis a lélek ellen tusakodik, a lélek meg a test ellen. Ellentétben állnak egymással, s így nem azt teszitek, amit szeretnétek. Vezessen benneteket a Szentlélek, akkor nem vagytok alávetve a törvénynek. Ez az Isten igéje. Isten.
Az Úr legyen veletek! És a szerelmeddel! Evangélium Szent Máté könyvéből. Amikor a farizeusok meghallották, hogy Jézus hogyan hallgattatta el a szadduceusokat, köréje gyűltek, és egyikük egy törvénytudó alattomos szándékkal a következő kérdést tette fel neki. Mester, melyik a legfőbb parancs a törvényben? Jézus így válaszolt. Szeresd az Urat, a te Istenedet teljes szíveddel, teljes lelkeddel és egész értelmeddel. Ez az első és legfőbb parancsolat. A második hasonló ehhez. Szeresd fele barátodat, mint saját magadat. E két parancson nyugszik az egész törvény és a próféták. Ezek az evangélium igéjé. Amen. Tessék helyet foglalni. Kedves testvérek! A búcsú napján fohászkodunk az Istenhez, és fohászkodunk ahhoz a Szenthez, a Pátrónushoz, akinek őseink oltalmába ajánlották településünket, akinek tiszteletére szentelték templomunkat. Fohászkodunk Szent László királyhoz, és nem csak fohászkodunk, hanem fölidézzük, és ma nem csak itt Pörbölyön, hanem egész hazánkban, sőt Európában érdemes fölidézni az ő személyét, az ő zsenialitását, az ő szellemiségét, az ő szentségét. Gyakran hangzik el hivatkozás Európa keresztény gyökereire. Akkor hivatkozunk a gyökerekre, és akkor térünk vissza a forráshoz, elsősorban és kiemelten, amikor bajban vagyunk. Amikor nem csak a nehézségek, hanem néha a reménytelenség és a kilátástalanságnak a jövője, a szürkessége tekint ránk. Ma Európa bajba van. Ma Európának a gyökerekhez kell visszatekinteni, és belőlük erőt meríteni a túléléshez, a jövőhöz. Ezért tehát azok a települések, köztük Pörbölyi is, kiknek védőszentje Szent László király, különös küldetéssel és felelősséggel bírnak. Hadd idézzem fel a múlt század prófétai püspökének, Prohászka Ottokárnak a gondolatait Szent László király, az ő személye, kereszténysége, uralkodása kapcsán megfogalmazott gondolatait. Így írt Prohászka püspök. A magyar kereszténység eszménye Szent László. Benne virágzott ki jellemző típussá a magyar kereszténység. Benne fort össze a keresztény szentség a nemzeti szellemmel.
Addig a kereszténység idegen földbe ültetett fa volt. Öntözte azt Szent István király könnyeivel, a hithirdetők keresztvízzel, a vértanúk vérükkel. Meg is fogamzott, de még nem gyökeresedett meg igazán. A kereszténység még nem volt magyar. Szent István a nép apostola volt. Hozzá emelte föl a nép tétovázó tekintetét, és egy szinte érthetetlen szentség sugárzott feléje. A kereszténység sorsával hullámzott a nép érzelme, bizalma is iránta, és a pogányság tényleg felütötte fejét. Üstökbe kötötte haját, vadul tombolva kísérette meg többször összetörni István művét. A magyar életet, a magyar eszményt kellett tehát keresztényé tenni, hogy ez a keresztény élet nemzeti eszmény nyissa meg a nép szívét a hitnek. Ez a magyar eszmény Lászlóban, Szent László királyban lett keresztényi és szenté. Szent László nem tanít, ő nem apostol, de ő küzd, harcol és győz a kereszténységért. A nép, a magyar nép hajlamait, harci hagyományait, bátorságát, vitészségét lépteti be az eddig inkább csak tűrő, szenvedő, csöndes megadású kereszténységbe, és ezzel vezeti be az egyházat a magyar nép életbe. A népnek ugyanis, a magyar népnek őseire tekintve, a múltjára tekintve, hős, a balia, a vitéz harcos tetszik. Az ősi dicsőség pogány egén ott ragyogtak a hősök, a magyar kar, a bátor szív, amelytől egy egész világ, de legalábbis Európa reszketett. Nem szűnt meg lelkesíteni a népet, és eddig ez mindig hiányzott a kereszténységben. Az emberek meg voltak ugyan keresztelve, de a nép még nem. Mert a nemzet akkor válik keresztényé, amikor eszményeit keresztelik meg. A régi vitézséget Szent László tüntette fel önmagán. E jellemvonása által szívén ragadta meg a nemzetet, amelynek öröme és eszménye László lett. A kereszténység ezentúl már nemzeti életté, a keresztény király a nép hősévé vált. László király vallásos, buzgó szent, de ugyanakkor Árpádra és búcsúra emlékeztet. Életét harcok töltik ki, küzd német, görög, besenyő, kun ellen, küzd úgy, ahogy a magyar szerette, és a keresztény korban még meg nem érte. Vállal magasabb mindenkinél, és ahol bárgya lecsap, megriad az ellen. A csatákban ő áll elől. Megjelenése a győzelem biztosítéka, és az Isten kegyelmének záloga. László szent harcos. Ezért csodák körítik. Bárgyában, kardjában természetfeletti erő is megnyilatkozik. Szent László dicsőséges alakja rámutat a nemzeti életben érvényesülő vallásosságra. Gyomláljuk, szántsuk, műveljük Szent László példájára az élet ez elhanyagolt mezejét. Építsünk templomokat, mint ő, aki az egyház leghatalmasabb titáni harcában, amelyet függetlenségéért és szabadságáért vívott, a jognak és az erkölcsi hatalomnak harcában a nyers hatalom ellen. Hetedik Gergely pápa pártján állt.
az egyház szabadságharcának egyik zászlósa Szent László volt. És így, ha az újabb történelmi tudomány tagadja is, hogy Szent Lászlót a keresztesek valamikor fővezérükké választották, azért ő a keresztért és a kereszténység atyáért mindig vitézül szállt síkra. Biztosban, kedves testvérek, dermesztően aktuálisak Prohászka püspöknek a szavai. A gyökerekért, a forrásért, ugyanakkor a jövőnkért, kereszténységünknek, nemzetünknek jövőjéért harcolni kell. És ezt kinek-kinek a maga lehetőségei szerint kell megtenni. Teszik ezt az ország vezetői, teszik a nép választott vezetői bátorsággal, kitartással, a múltból merítkezve és a jövőbe tekintve. De tennünk kell nekünk is, és ahogy Prohászka püspök írja, templomokat kell építeni. De nem csak kőtemplomot, mint ahogy ezt itt nem túl régen Pörbölyön is tették, hanem a lélek templomát. A lélek templomát imádsággal, keresztény, krisztusi életre való törekvéssel. Mert hiába hivatkozunk keresztény gyökerekre, ha az csupán hagyomány vagy kulturális örökség, de nincsen benne a lényeg, nincsen benne a lélek, nincsen benne az Isten, nincsen benne Krisztus. Az olvasmány első mondata így hangzott. A hívőknek az Úr megmutatja az igaz utat. Feltárja előtte Isten országát, és megtanítja a szentek tudományára. Megáldja munkáját, és gazdagon megjutalmazza fáradozását. És folytatódik a bölcsesség könyvének a tanítása. Mi a mi feladatunk, testvérek? Legelőször is a mi Isten kapcsolatunkat, az Istenben elmélyült életünket, az evangéliumi életre, a krisztusi tanítás szerinti életre való törekvés. Ezt ki-ki a maga lelki ismerete szerint, a maga erejéből, a maga forrásaiból teszi meg. És hordozni nem csak magunk, hanem mások jövőjét is. Közben járni a most velünk nem ünneplő falubeliekért, családtagjainkért, rokonainkért, barátainkért, munkatársainkért, utcabelienkért, de közben járni nemzetünkért, és közben járni Európáért. Szent László királynak ajánlották őseink a települést, és ez kötelez minket. Kötelez, de örömteli kötelességgel tölt el. Az ő példája Szent István királyé mellett évszázadokon keresztül ösztönözte a magyar nemzetet, a magyar népet, a magyar embereket. A mai ünnepen különösképpen is kérjük az ő közbenjárását, hogy legyen velünk, drága hazánkkal, határon belül és határon túli nemzettestvéreinkkel,
legyen velünk, hogy az ő példájából is erőt merítve, nem csak a saját boldogságunkat és boldogulásunkat, hanem minden ránk bízottét és körülöttünk élőjét is munkálhassuk. Amen. Isten szeretetére válaszolva valljuk meg hitünket. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek, Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, aki az Atya fogantatott Szent Lélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Ha föltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül az mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szent Lélekben, hiszem a katolikus Anyaszentegyházat, szentek közösségét, a bűnök bocsánatát és az örök életet. Amen. Kérjük testvéreim, a mindenható Isten, hogy Szent László közben járására hallgasson meg kéréseit. Add, Urunk, hogy hazánk főpásztorai és papjai Szent László király bölcsességével vezessék hívő népedet. Kérünk téged, hallgass meg minket. Áld meg, Urunk, népünk áldozatos munkáját, amint segítetted Szent László királyt hősi küzdelmeiben. Kérünk téged, hallgass meg minket. Oltalmazd, Urunk, egyházközségünket minden veszedelemtől Szent László királyunk égi pártfogása alatt. Add meg, Urunk, hogy férfi híveink Szent László királyban lássák meg az erős hitű, Istenben bízó ember eszményképét. Add, Urunk, hogy betegeink csodatevő szentednek közbenjárására gyógyulást nyerjenek. Kérünk. Mindenható Istenünk, felajánljuk jóságodnak engesztelő adományainkat, kérünk, fogadd el azokat Szent László király érdemeiért és közbenjárására, és árad ránk áldásodat, Krisztus, ami Urunk által. Amen.
Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadja a Jézusból kezdetben az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Anya Szent Egyház javára. Istenünk, Te a szentségi jelek által árasztod lelkünkben megváltás kegyelmét, add, hogy szolgálatunk méltó legyen szent titkaidhoz, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, ki megszánva a tévejgő embert világra született a Szent Csűztől, majd kereszt halála által az örök haláltól megmentett minket, és föltámadva a sírból örök életet ajándékozott nékünk, és ezért mi is, miként az angyalok és főangyalok, a trónod körül álló hatalmas égi szellemek és minden seregek a mennyben a te dicsőséget himnuszát zengjük, s velük együtt vég nélkül énekeljük. Szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árad le rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte. Tanítványainak adta és így szólt, vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott oda a tanítványainak, és így szólt, vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Odáld az életünk, Urunk, és hittel vagyunk. Ezért fiat halálának és föltámadásának emlékét ünnepelve, fölajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe Szentlélek mindnyájunkat, akik Krisztus testében és vérében részesülünk. Viselt szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápákkal, György püspökünkkel és az egész papsággal együtt.
Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik ma irgalmadban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel az ő egyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő által, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítünk parancsára, és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Mi Atyánk! Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítünknek Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézed, hanem egyházat hitét, és őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol, mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a békejelével. Legyen békes. Mert az Isten báránya, íme ki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékom vagy, csak egy szóval mond, és megjövő az én sem. Thank you.
Könyörögjünk, kérünk Istenünk, értessen minket ez a szent áldozat, amelyet bemutattunk, és amelyben részesedtünk, hogy örök szeretettel hozzád kapcsolódva örök életre szóló gyümölcsöt hozzunk. Krisztus, a mi Urunk által. Az Úr legyen veletek, Isten békéje, amely meghalad minden értelmet, őrizze meg szíveteket és elméket Istenünknek és Szent Fiának, a mi Urunk Jézus Krisztusnak ismeretében, a szeretetben. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Istenünk.